Miről híres egy cseh falu Velke Popovice? Sportolóiról? Nem! Velke Popovice a sörről híres. A tiszta maláta sörről, melyet nagy szakértelemmel készítenek, és nagy örömmel fogyasztanak. Kozel. Büszkeségünk, cseremekünk. Menni fog. Egy pillanat. Igen. Nem, ez nem jó. Megcsinálom! Meg van. Nyomozz! Meg lesz. Igen. Az élet tele van kihívásokkal. Vágj bele tiszta fejjel. Elvész. Mostantól erősebb, hosszantartó ízzel. Úgy tűnik, ismét elkéstem. Az állandó rohanás leginkább a gyomromat viseli meg. Már megint ez a görcsös, égető érzés. Gyomorégés. Nekem ez szokott segíteni. A Quamatel Mini csökkenti a gyomorsav termelést. Már napi 1 tabletta is hosszantartó védelmet nyújt. Akkor táncolunk? Quamatel Mini. Védelem a gyomornak. A kockázatokról és mellékhatásokról olvass el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát gyógyszerészét. Szia! Hát te ki vagy? Szia, te vagy az én apukám, mától itt fogok lakni. Váratlan helyzet. OTP személykölcsön 700 000 forint svájci frank alapon 9134 forintos induló részlettől. THM 20,21%. OTP Bank. Megbízunk egymásban. Fehérebb és ragyogóbb mosolyért, ami helyetted beszél. Itt az új Colgate Max White a fehérség varázsával és fehér lapocskák százaival. Új Colgate Max White. Mert néha nincs szükség szavakra. Hagyd, hogy Max White mosolyod beszéljen helyetted. Új Colgate Max White. Colgate, kérdezze fogorvosát. Józsibá! Lassítva rúgjam! Lelassítható, megállítható és visszatekerhető élőadás. Programozható műsorrögzítés UPC Direct-tel bárhol az országban. Augusztus 31-ig akár 0 forintos havidíjért. Hívja a 1221-et vagy rendeljen online.